Kedves nézőink, vasárnap tartották a hagyományos bakonygyepesi búcsút. A rendezvényen mi is ott jártunk. A labdarúgó mérkőzéseket Rudi Bohóc műsora követte, aki a gyerekeknek okozott önfeledt szórakozást. A rendezvény megnyitójára is ezután került sor, ahol elsőként Pék Attila köszöntötte a résztvevőket. Ismét eljött augusztus, eljött a gyepesi búcsú, amit ma közösen ünneplünk itt Bakonygyepesen. Köztudott, hogy Bakonygyepes templomának búcsúja Nagy Boldogasszony napján, augusztus 15-én van. Azt gondolom, hogy jó néhányan úgy gondoljuk, hogy ez a megújulás, a megbékélés napja. Ezért erre a napra kitakarítjuk a templomunkat, rendben rakjuk a háztájunkat, otthon is nagy takarítást végzünk. Vendégségbe meghívjuk a barátainkat, rokonainkat, ismerőseinket, hogy együtt töltsünk egy szép napot. Az elszármazottak is hazaérnek ezen a szép napon, hiszen szívükbe ők is minden gyepesiek. Itt vannak a barátaik, rokonaik, és természetesen sok-sok emlék. A bakonygyepesieknek ez a nap talán a legkiemelkedőbb, folytatta beszédét Pék Attila. Ugyanakkor a városrészben egy másik ünnepet is tartanak az idén, mivel Ajka 2014-ben ünnepli 800 éves fennállását, amire már készülnek a falu lakói. Az önkormányzati képviselő után a szónoki emelvényen Schwarz Béla polgármester követte, aki ugyancsak kitért beszédében a 800 éves ünnepségekre. Bakonygyepes, hát az írásos emlékek szerint 2 évvel idősebb, mint Ajka. Mi mégis úgy emlegetjük, hogy a városnak a fiatal város része. Hát ez valószínűleg azért van így, mert egyrészt valóban van egy nagyon fiatal város része, a város részen belül egy része, és hát talán nem utolsó sorban azért, mert az itt élő emberek azok nagyon fiatalos gondolkozásúak. Ugye a fiatalok nem öregszenek, az idősebbek viszont fiatalodnak, és ez a szemlélet, ez áthat számtalan olyan megnyilvánuláson, amit a város egésze elismer, és a város egészének jellemző véleménye ez, amit mondtam, hogy egy fiatal városrészről beszélünk. Ugye Attila vezetésével nagyon sok minden megvalósult itt az elmúlt években. És hát ugye ennek nincs vége, kezdődik majd egy újabb ciklus. Ugye ő szerényen most ezt, erről nem beszélt, de hát én minden nap nem találkozom önökkel, úgyhogy valamennyit azért szóba kell ebből hoznom. Ugye a plébános úrral is felvettük a kapcsolatot, az új plébános úrral, és új hagyományokat igyekszik teremteni. Szerdán én is hivatalos vagyok ide reggelre, egy kenyérszegésre. Ugye eddig ez a tósoki város része volt jellemző, most Bakonygyepesen is lesz kenyérszegés, úgyhogy tiszteljenek meg bennünket sokan. Sajnos részt kellett vennem néhány esetben temetésen. A temető túlzsúfolt, fejlesztése sorul. Bővíteni szükséges, és azt gondolom, hogy a ravatalozót meg nem bővítgetni kellene, hanem egy új ravatalozót kellene építeni. A templomkert felújítása, úgy tudom, az Attilának a szándéka, hogy majd a 9 millióból azt oldják meg. De szeretném önöknek elmondani, hogy a következő időszakban, a következő években egy olyan út- és járdaépítési programot indítottunk el, ami még Ajkán nem volt. Úgy hívjuk, hogy kitört a járdaláz. Minden olyan járdát, ami kopott, ütött, kopott, nem megfelelő, csúnya, ronda, közlekedni is alig lehet rajta, azt átépítjük, és lehetőleg olyan formában, ha kerékpárúttal együtt meg lehet oldani, akkor eltüntetjük a mellette húzódó árkokat, és városi színvonalat, városi építési színvonalat kívánunk produkálni. Tehát aki Ausztriába jár, annak nem kell, nem mondok újat, ott nincsenek ilyen nyílt árkok, egyrészt művelni is lehetetlen, idősek az emberek, fűnyíróval se lehet rendesen hát megművelni, másrészt rettenetesen ronda, és a járda is vagy bedől, vagy kidől, de hát egyáltalán nem esztétikus. Ezeket az árkokat megpróbáljuk eltüntetni, és a vízelvezetést a föld alá vinni. Úgy talán, ahogy a templom előtti területen már megoldottuk, ott a másik oldalon is megoldjuk, a Forrás utcában és szerte az egész városrészben.
Kérdeztem Attilától, hogy hány gyerek születik Bakony-Gyepesen. Ugyanis kell építenünk egy bölcsödét. És ha 15 gyerek születik évente, ugye pontos kimutatásunk nincsen, mert állandóan mozog a lakosság, akkor van esély egy bölcsödét építeni. És ugye ez azért is nagy dolog lenne, mert igazából mióta az iskolát bezárták, olyan intézménye nincs a városrésznek, ami hát még jobban, hogy úgy mondjam, az életet segíteni. Hát a templom ugye az, ami bizonyos, illetve az idősekkorton a gyepesi baráti kör, az, ami összefogja a közösségeket, de egy ilyen étesítmény az hát én elképzelhetőnek tartanék, hogy esetleg Gyepesre építenénk, ugye a fiatal városrészt ezt megilletni, úgyhogy kedves fiatal gyepesi barátaim, ez egy célkitűzés, mindenki koncentráljon, és tegyen is érte valamit. Végezetül önöknek jó szórakozást kívánok, nyerjék meg a 800 éves versenyt, és hát változatlan erővel és lelkesedéssel, fiatalosan éljék tovább az életüket. Ehhez jó erőt, egészséget kívánok. Egy lusta tök, az én kedvesem, hogy felkeljen, az délig leshetem, csak leshetem. Álmomba fogát kiverdösöm, de nem kell fel, hiába csesz. Na még fog ez menni még egyszer? A kulturális programokban Ihos József, Tihanyi Tóth Csaba, Bognár Kinga vállalt szerepet. A gyepesi búcsút a Pulzus együttes bálya zárta. Nyújts hát a karod felé, nélküled meghal a kép, válik a szerelmem, légy az egér. Kávaink kék öegér, gyümölcsáim tetején, válik a szerelmem, légy az egér. Nyújts hát a karod felé, nélküled meghal a kép, válik a szerelmem,